Július 1-től lehet igényelni az EU-s védettségi igazolást, ha valaki egy uniós országba akar utazni, mostantól ezt kérni fogják. Ez egyrészt három dolgot igazol, azt, hogy beoltották a tulajdonosát COVID-19 elleni vakcinával. Nagyon fontos megemlíteni, hogy a tagállamok csak a 4 EMA, tehát az Európai Gyógyszerügynökség által elfogadott vakcinát kötelesek elismerni, de tagállami hatáskörben dönthetnek úgy, hogy egyéb vakcinákat is elfogadnak, például a Magyarországon használatos kínai vagy orosz vakcinákat, ez országról országra változó. Ez az egyik, amit biztosít, igazol az igazolvány. A második, hogy valaki átesett a COVID-19 fertőzésen 180 napon belül, a harmadik pedig, hogy valaki negatív teszttel rendelkezik. Tehát ez használható már, letölthető angol és nemzeti nyelven, Magyarország esetében ez a magyar nyelv, ingyenesen hozzáférhető digitális és papíralapú formátumban érhető el. Nagyon fontos, hogy a személyes adatok védelme érdekében ezekhez az adatokhoz senki más nem férhet hozzá, csak a nemzeti hatóság, ellenőrizheti külföldön vagy határátlépésnél, nem tárolhatják, illetve nem nyúlhatnak bele. Van egy QR kód, és e mögött ott van az összes olyan tartalom, ami szükséges a határátlépéshez. Nagyon fontos megemlíteni, hogy nem jelent feltétlen utazást ez az igazolvány. Ez azt jelenti, hogy minden tagállam ugyanolyan elbánásban részesíti az európai polgárokat, mint a saját állampolgárait. Tehát, ha úgy dönt egy tagállam, hogy még a saját állampolgárait is csak negatív teszttel engedi be, még a védetteket is, akkor ugyanezt kiterjesztheti a többi uniós polgára is. Figyelni kell arra is, hogy az adott országban milyen típusú maszkot kell használni. Érdeklődni kell arról is, hogy a szállásadó helyen milyen igazolást kérnek, mert előfordulhat, hogy hiába foglalt valaki szállást, nem tudja azt elfoglalni, ha nem tudja az előírt módon bizonyítani védettségét. Én mindenkinek azt javaslom, hogy töltse le a Külügyminisztérium Konzinfo Utazom applikációját, ez magyar nyelven elérhető, naponta frissül, vagy kövesse a konzuli szolgálat honlapját, és ugyanúgy az Európai Unió Reopen EU oldalát, ami ugyancsak elérhető magyarul, és tartozik hozzá egy ingyenesen letölthető applikáció. Az igazolványt bárki letöltheti saját ügyfélkapuján keresztül. Akinek nincs ügyfélkapus regisztrációja, a kormányablakokban vagy a házi orvosnál kérheti az EU-s igazolványt. Ha valaki utazásra készül, érdemes előtte tájékozódni, mert minden országban más a szabályzás. És járhat úgy is, hogy nem engedik át a határon. Nagyon sok kérdést érdemes feltennünk magunknak, mielőtt megtervezzük az utazást. Azon túl, hogy be lehet-e lépni, és hogy mire jó ez az igazolvány. Nagyon fontos például, hogy kell-e regisztrálnom az adott országba, hiszen jelenleg 9 Európai Uniós tagállamba, illetve az Egyesült Királyságba is egy online regisztrációt követően lehet belépni. Hogyha valaki ezt elmulasztja, akkor például Cipruson 300 euró büntetése is számíthat, illetve vissza is fordíthatják a határon. A magyar turisták kedvenc célpontja Horvátország. Horvátországnak is van egy online felülete, ez magyarul is elérhető. Mindenkit arra buzdítok, hogy időbe töltse ki, minden adatot írjon be, amit tud, azt nyomtasson is ki, hogy sokkal gördülékenyebb legyen majd a határátlépés. Ha kiskorú gyerekkel utaznak, azt is meg kell tudni, hogy rájuk milyen szabályok vonatkoznak, hiszen 18 év alattiaknak nincs EU-s védettségi igazolvány még. Mindenképpen tájékozódnunk kell arról, hogy az adott célországban hogyan kezelik a fiatalokat, és ezért azt javaslom mindenkinek, hogy ahová kell a fiataloknak negatív teszt, ott menjenek előtte, és egy hatósági tesztet csináltassanak, vagy kérjenek igazolást az orvosuktól, hogy a gyerek átesett már a COVID-19 fertőzésen. Attól függetlenül, hogy milyen járványügyi besorolás alá tartozik egy ország, ennek ellenére a horvátok kérnek védettségi, oltási bizonyítvány, és nagyon feltorlódott a sor. Ezt az útinform, illetve a rendőrség honlapján is napra kész információ van arról, hogy hol, mire számíthatunk az adott tagállamba. Ebben az évben már a biztosítók kiemelt figyelmet fordítanak a COVID-19 betegségre. Érdemes tisztázni, hogy az adott típus mire terjed ki, és mire nem. Sürgősségi ellátás, kórházi kezelés, ha át kell foglalnunk a jegyünket, vagy sokkal tovább kell az országban tartózkodnunk a karantén kötelezettség miatt. Úgyhogy ezt időben tisztázzuk le, hiszen az Európai Egészségbiztosítási Kártya nem nyújt teljes körű védelmet, csak együtt az utasbiztosítással.